Európa legfontosabb ügye, ezt mondják a magyar gyermekvédelmi törvényről az unió vezetői, hangos vita volt az Európai Parlamentben. Ki akartak végezni egy holland bűnügyi újságírót, Amsterdamban az utcán lőttek rá, többen a demokrácia elleni támadásról beszélnek. Itthon elkezdődött a hőségriadó, már ma 37 fokot mértek a déli megyékben, holnap még egy kicsit melegebbre kell készülni. Dánia vagy Anglia? Ez a kérdés a foci EB második elődöntőjén. Az angolok otthon vannak, de a dán csoda folytatódhat. Ez a híradó este 7:30-kor az M1-en. Németh Balázs vagyok, jó estét kívánok, kezdünk. Az egész Európai Unió legfontosabb ügyének tartja Brüsszel a gyermekek védelméről szóló új magyar törvényt. Ez derült ki az Európai Parlament vitáján. Ursula von der Leyen bizottsági elnök megígérte mindenkinek, aki aggódik a magyarországi jogállamiságért, hogy mindent megtesznek azért, hogy a magyar vezetés módosítsa az LMBTQI jogokat sértő jogszabályt. Von der Leyen szerint ez jelenleg még a járvány elleni küzdelemnél is fontosabb ügy Európában. 3 hete fogadta el a parlament a gyermekvédelmi törvényt, amiért a 2015-ös migránsválság óta nem látott hevességű politikai és sajtótámadások indultak Magyarország ellen. Pedig a magyar kormánypártok kezdettől hangsúlyozták, a törvény a gyermekek védelméről szól. Ha elolvassák, akkor az első dolog, ami föltűnik majd nekik, hogy a 18 év fölöttiekre nem vonatkozik. Tehát ez a törvény, ez a gyermekeink védelméről szóló törvény. Aki 18 év fölötti, arra ez a törvény nem vonatkozik, és nem is akarunk olyan törvényt elfogadni, ami rájuk vonatkozik. Vannak hatályos jogszabályok, amelyeket mindenkinek be kell tartani, de egyébként ez egy szabad ország. Úgy élnek, ahogy akarnak. Újabb lépésként a magyar gyermekvédelmi törvény napirenden volt ma az Európai Parlament ülésén is. Az Európai Bizottság elnöke Ursula von der Leyen szégyenteljesnek nevezte a jogszabályt. Dieses Gesetz sagt unter anderem. Ez a törvény többek között arról szól, hogy filmeket, könyveket, publikációkat, amelyek leszbikusokat és melegeket mutatnak be 18 év alatti fiataloknak Magyarországon ne lehessen bemutatni, és azt állítják, hogy ezek az információk negatív hatással vannak a kiskorúak testi és erkölcsi fejlődésére, mondta Ursula von der Leyen. A baloldali, szélső baloldali és liberális politikusok mindenféle tények bemutatása nélkül támadták Magyarországot Strasbourgban. Sokan a gyermekek jogai elé helyezték az LMBTQ jogok érvényesülését. Védeni kell a gyermekeket a homoszexuálisokkal szemben. Összhangban áll ez az uniós joggal? Nem hisszük. Nem hisszük, hogy a homoszexualitás fenyegetést jelentene a gyermekek számára, mondta Libe bizottság elnöke Juan Fernando López Aguilar. És Irache García Pérez, a Szocialisták és Demokraták Progresszív Szövetségének elnöke is az LMBTQ jogok fontosságáról beszélt. Az LMBTQ nagyon kényes kérdés számunkra, nem fogadhatjuk el, hogy az Európai Unió bizonyos tagországai ne tartsák tiszteletben ezeket az értékeket. A nemzetközi kórushoz a hazai balliberális pártok EP képviselői is csatlakoztak, ők a vitát arra használták, hogy megint a magyar kormány támadják. Megbélyegez, megoszt és gyűlöletet kelt. Képviselőtársaim, szeretném, ha végre megértenék, hogy Magyarországnak nem üres szavakra, hanem valódi tettekre van szükségük. További közös pont a baloldal és a liberálisok között, hogy mindenképpen büntetnék Magyarországot. Egy komoly vitát kavart törvényt fogadtak el a leszbikus, a meleg, biszexuális és transznemű emberek jogaival és az iskolarendszerrel kapcsolatban. Mindezek nagyon aggasztó dolgok, amelyek ellentétes irányba mutatnak az európai alapjogoktól és alapértékektől. Ezért vagyunk kifejezetten kritikusak a jelenlegi magyar kormány tevékenységével kapcsolatban. Tehát a válaszom igen, úgy gondoljuk, hogy az alapok folyósításának feltételéül kellene szabni az alapértékek tiszteletben tartását, mondta a szlovén Tanja Fajon szocialista képviselő. Az EP balliberális többségének célja egy határozat elfogadtatása is. Eszerint Magyarország addig nem kaphatná meg a nekijáró uniós forrásokat a 2021 és 2027 közötti költségvetés egyes alapjaiból, ameddig a vélt lehetséges jogsértések fennállnak. Gyurcsány Ferenc felesége Dobrev Klára pedig nem csak követelte, hanem utasította is a testületet a források elvételére. Úgyhogy önöknek, tisztelt bizottság és tanács, egyetlen egy dolguk van. Hagyják abba és fejezzék be Orbán Viktor családtagjainak és oligarcháinak a finanszírozását.
és akkor mi is tudjuk a dolgunkat. A Magyarországot elítélő határozati javaslatot egyébként az a Cyrus Engerer munkáspárti politikus jegyzi, akit 2014-ben két év felfüggesztett szabadságvesztésre ítéltek, mert egykori, szintén férfi élettársáról pornográf felvételeket terjesztett. Példátlannak nevezte a gyermekvédelmi törvény miatt Magyarország ellen indult kampányt Gulyás Gergely a Kormányinfón. A miniszter szerint Brüsszel azt akarja elérni, hogy LMBTQ aktivistákat engedjenek be a magyar iskolákba és óvodákba, de a kormány erre nem hajlandó. Megerősítette, hogy a törvény felnőttekre nem vonatkozik, és a kormány szerint nem sérti az uniós szabályokat. Gyermekvédelem ügye azt jelenti, hogy Brüsszel hiába akarja elérni azt, hogy LMBTQ aktivistákat engedjünk be az óvodákba és iskolákba, mi erre nem vagyunk hajlandóak. Természetesen Magyarország mindenkinek az emberi méltóságát tiszteletben tartja. A magyar kormánynak semmi dolga nincs azzal, hogy felnőttként ki miként éli az életét, hogyha a jogszabályokat betartja, de a gyermekvédelem az viszont állami feladat, kötelezettség. A kormánypárti EP képviselők szerint olyanok támadják a magyar törvényt, akik nem is ismerik a részleteit. Mindez része az évek óta tartó Magyarország elleni rágalom hadjáratnak. Más országok képviselői is védelmükbe vették a törvényt az Európai Parlamentben. A fő kérdés az, hogy ki dönthet arról ma az Európai Unióban, hogy a szülők hogyan neveljék a gyerekeiket. Az alapító atyák forognak a sírjukban, amikor látják, hogy mi történik az Unióban. A szerződéseket a saját kényük kedvükre hajlígatják az Unió vezetői. Így reagált egy spanyol jobboldali képviselő az Európai Parlament szerda délelőtti vitájára, amely középpontjában többek között a magyar gyermekvédelmi törvény állt. De más EP képviselők is élesen bírálták az Európai Parlament balliberális képviselőcsoportjait. Maximiliana Kolbe. A történelem során már egyszer ki akarták éheztetni a lengyel és a magyar népet. A baloldalnak nincs joga arra, hogy eldöntse ki az európai és ki nem, mondta egy lengyel képviselő, de a német AfD politikusa is megvédte a magyar törvényt. A magyar parlament jogszerűen fogadta el ezt a jogszabályt. Az európai demokrácia van veszélyben, és nem a magyar vagy a lengyel. Von der Leyen hatalomittas vágya a szégyen, és nem a magyar törvény, hangoztatta Jörg Meuthen. Egységes atak indult a magyar gyermekvédelmi törvény ellen. A magyar kormánypárti képviselők megvédték a gyermekvédelmi törvényt. Önök valóban elolvasták a jogszabályt? Ugyanis annak a szövegéből az itt elhangzó dolgok legnagyobb többsége egyszer nem olvasható ki. Kérem utólagosan is, hogy tegyék meg. Ha törvény valóban támadná a homoszexuálisok jogait, elsők között lennék én magam, aki fellépne ellene. A gyermekvédelem kérdése, az oktatási rendszer, annak a tartalma az kizárólag tagállami hatáskör, a magyar gyermekvédelmi törvény pedig egyedül a gyermekek védelmét célozza, és meg akarja őrizni a szülőknek a jogát arra, hogy maguk dönthessenek a gyermekeik nevelésről, és kimondja a törvény, hogy semmiféle szexuális propagandának nincs helye az óvodákban és az iskolákban. Magyarország számára a legfontosabb ügy a gyermekvédelem, szögezte le Gulyás Gergely a kormány ülését követően. A miniszter kijelentette, a gyermekek nevelésének feladata elsősorban a szülők kötelezettsége. Arról van szó, hogy kell-e 12 éves gyerekeknek, nézze meg az amerikai, szerintem riasztó példákat óvodákban és iskolákban, hogy transznemű emberek bejönnek és beszélnek arról, hogy mit jelent az, hogy valaki nemet váltott. Szerintem erre nincs szükség óvodában, nincs szükség iskolában. Mindenki felnőtt korban el tudja dönteni, hogy hogyan akar élni. A tárcavezető hangsúlyozta, a magyar kormány minden tárgyszerű vitára nyitott, de visszautasítja azt, hogy az EP meleg bosszú pornó miatt jogerősen elítélt baloldali képviselőre bízta a magyar gyermekvédelem ügyét. Vende Balázs Strasbourgban követte az európai parlamenti vitát. Balázs, történt meglepő? Mert innen Budapestről úgy tűnik, hogy nem. Minden oldal, minden politikus hozta azt, amit várni lehetett. Igen, és tulajdonképpen, amit szintén várni lehetett, hogy nem arról szólt a vita, amiről egyébként a törvény szól, a magyar gyermekek védelméről, egy pillanatig sem. LMBTQ jogokról, LMBTQ jogtiprásról, az LMBTQ közösség ellehetetlenítéséről, európai alapértékek megsértéséről, és aztán jöttek a régi sérelmek, a jogállamiság, a migráció, az NGO külföldi finanszírozása. Végig egy hosszú-hosszú bűnlajstrabát próbálták felsorolni Magyarországnak.
csak a magyar gyerekek védelmét igazából nem vette védelmébe a magyar kormánypárti képviselőkön kívül senki. Amit viszont mindenki a baliberális oldalon, tehát akik támadták Magyarországon, amit mindenki forszírozott, az az, hogy Magyarországot meg kell büntetni, el kell venni a magyaroktól a nekik járó uniós forrásokat. Ez természetesen szinte egyhangúan mindenki ezen a véleményen volt, sőt a megszólalók, az 50 nem tudom hány megszólaló egymás után, egymásra tromfolva, egymást túlkiabálva, egymást túllicitálva próbáltak mindenféle válogatott kínzásokat kitalálni a magyaroknak, amiért egyébként a gyermekeket megpróbálják megvédeni. Igen, és ezekből a válogatott kínzásokból a gyakorlatban lesz valami? De azért szeretem egyébként az európai parlamenti vitákat, mert mindenki elmondta magáét, és akkor mi van? Igazából ez történt, mindenki elmondta magáit. Egyébként emiatt nagyon sok európai parlamenti képviselő bírálta is az Európai Parlament többi részét, az Európai Bizottságot, a Tanácsot, az egész intézményrendszert, hogy itt mindenki csak beszél, de valódi akció, action, ahogy ők mondják, nem történik, senki nem hajlandó semmi érdemi módon megbüntetni Magyarországot. Egyébként ez várható a jövőben is, hiszen tulajdonképpen ahhoz, hogy Magyarországgal szemben egy olyan eljárás induljon el, ami alapján el lehetne venni uniós pénzeket, ahhoz a jogsértésnek konkrétan is jól körülhatárolhatóan a költségvetés, ez az uniós költségvetésből származó pénzek felhasználásához kellene kötődnie, ez nem nagyon tud megvalósulni egyrészt. Másrészt, ugye, ahogy a Kormányinfón Gulyás Gergely is idézte, az Európai Unió alapjogi kartája alapján határozta meg, az Európai Unió alapjogi kartája meghatározza, hogy kinek a felelősség a gyermekek nevelése és oktatása, a szülők kizárólagos jogköre, és egyébként pedig nemzeti hatáskör ennek az oktatásnak a megszervezése. Tehát ilyen szempontból az Európai Parlamentnek és az uniós intézményrendszernek semmi keresnivalója nincs ebben az egész történetben. Balázs, nagyon szépen köszönjük az egész napos munkádat. Közben tart az uniós vita az illegális bevándorlás kezeléséről is. Az Ocean Viking nevű egyébként francia NGO hajó most éppen majdnem 600 embert tenne partra Olaszországban. Kikötési engedélyt kértek az olasz hatóságoktól, az olasz baloldal szerint ennek nem lehet akadálya, az olasz jobboldal tiltakozik. Zsúfolásig megtelt csónakokban az éjleple alatt érkeztek az illegális migránsok az Ocean Viking csempészhajóhoz. Több százan szálltak fel így, főleg egyiptomi, bangladesi és eritreai bevándorlók. Nem ez volt az egyetlen akció. Az NGO ugyanis a napokban csaknem 600 illegális bevándorlót vett a fedélzetére a líbiai partoknál. Ezzel a közösségi médiában dicsekedtek el. A bevándorlókkal teli hajó azonnal elindult Európa irányába, csak hogy még sehol sem kapott kikötési engedélyt. Így felszólították az Európai Uniót, hogy koordinálja a migránsok partra szállítását. Az ügy azonnal politikai vitát robbantott ki Olaszországban. Giorgia Meloni, a jobboldali olasz testvérek elnöke közösségi oldalán jelentette ki, hogy Olaszország nem Európa menekülttábora, és mivel egy francia nem kormányzati szervezet hajójáról van szó, a hajónak Marseille-be kell mennie. Pietro Bartolo, a baloldali demokrata párt európai parlamenti képviselője is megszólalt. A La Stampa napilapnak azt mondta, szégyenli magát, amiért Olaszország és Európa nem képes, mint fogalmazott, egy maroknyi embert befogadni. A képviselő, aki korábban Lampedusa szigetén orvosként dolgozott, azt is mondta, szerinte az Európai Unió elfordítja a fejét, mondván nem az ő feladata a kikötők kijelölése. Közben Olaszországban egyre mélyül a migrációs válság. Az év eleje óta csaknem 22 ezeren kötöttek ki a partokon, háromszor annyian, mint tavaly ugyanebben az időszakban. Májusban volt olyan nap, amikor 2000-en jöttek Lampedusára, és gyakori az is, hogy az NGO hajók a zsúfolt strandolók közé érkeznek meg. Az olasz kormány azt javasolja az Európai Uniónak, hogy indítsa újra a máltai megállapodást, ami egy önkéntes szétosztási rendszerről szól. Ez ugyanis a járvány miatt leállt. Az Unió így jelenleg nem vesz át bevándorlókat Olaszországtól. Magyarország azonban teljesen más álláspontot képvisel. A szétosztás bevezetése helyett és a járványhelyzet miatt inkább migráns stoppot javasol. Én azt javasolnám, hogy mondjuk 2 évig
nem csak illegális, hanem semmilyen migrációt ne engedjünk. Erről Orbán Viktor miniszterelnök beszélt korábban a Kossuth Rádióban. Egy ezzel kapcsolatos kérdés a most indult nemzeti konzultációban is szerepel. A kormányfő szerint ugyanis a migránsok újabb vírusmutációkat hurcolhatnak be Magyarországra. Ilyenkor a migráció járvány idején különösen veszélyes. A tengeri útvonalhoz képest ráadásul jelenleg ismét sokkal aktívabb a szárazföldi, vagyis a balkáni útvonal. Idén már több mint 46 ezeren akartak bejutni Magyarországra. Közben szakértők szerint és az ENSZ adatai is azt mutatják, hogy a járványhelyzet lecsengése után robbanásszerű növekedésre lehet számítani az érkező bevándorlók számában. Magyarország támogatja Litvániát abban, hogy megvédje határait az illegális bevándorlókkal szemben. Erről Szijjártó Péter beszélt Vilniusban. A miniszter arra hívta fel a figyelmet, hogy Litvánia most ugyanazzal a kihívással szembesül, amellyel Magyarország 2015-ben, amikor bevándorlók százezrei sértették meg a határt. Hozzátette Szijjártó Péter, hogy ha Magyarország nem épített volna kerítést, akkor Európába sok százezerrel vagy millióval több bevándorló érkezett volna, és ma Magyarország is minden bizonnyal másképp nézne ki. Internetes videóban üzent Orbán Viktor azoknak, akik szerint nincsen sajtószabadság Magyarországon. Egy budapesti újságosnál nézte meg, hogy hány olyan kiadvány van, amelyik a kormányt kritizálja, illetve, hogy fogalmazott a miniszterelnök, gyalázza. A videó mellé azt írta Orbán Viktor, hogy megtalálta az elveszett magyar sajtószabadságot. Gondoltam, hogy keresek egy helyet, és megnézem, hogy egy klasszikus újság, magam egy klasszikus újságosnak. Igen. Hogy milyen kormányt kritizáló vagy gyalázó újságok vannak, és vásárolok belőlük, hát és megmutatom, hogy mennyi van. A 168 óra, a HVG szerintem. Igen. 168 óra. Narancs. Mennyit visznek el ezekből egyébként? Hát az most hetek óta hozzá nem nyúlnak. És ez? A Népszava még a kedvencem. Ja, Népszava, igen, az is jó, a Népszava. Igen. Na, nyomorúságos állapot van a sajtószabadság. Ja, csak ennyi helyen gyaláznak. Van még. Hát, megköszönöm. Na, legyen. Mit kérek HV-ba? Semmit, csak fezitlát. Minden jót, legyen köszönöm. Legyen szép napja. Örülök, hogy más is lesz Népszavát. Jó napot, igen, látja, próbálkozok. Továbbra is válságos állapotban van az a holland bűnügyi újságíró, akit tegnap lőttek fejbe az utcán Amsterdamban. A körülményekből egyértelmű, hogy ki akarták végezni a 64 éves férfit. Három embert vettek őrizetbe, egyet azóta elengedtek. Az újságíró kollégái szerint a marokkói maffiának és a holland alvilág más csoportjainak is lehetett oka arra, hogy megpróbálja megölni. Az utóbbi években Máltán, Szlovákiában és Görögországban is gyilkoltak meg újságírókat az Európai Unión belül a munkájuk miatt. Ezek a felvételek nem sokkal a támadás után készültek Amsterdam belvárosában. Az egyik legismertebb holland bűnügyi újságíróra a nyílt utcán nyitottak tüzet egy autóból kedd este 7:30 körül, néhány perccel azután, hogy a férfi egy élő televíziós műsorban szerepelt. Egyebek mellett egy 2019-ben meggyilkolt fodrászról beszélt. Peter Ardefries 5 lövést kapott közelről, az egyik a fején találta el. A 64 éves férfit súlyos állapotban szállították az egyik amszterdami kórházba. Azonnal nagyszabású nyomozást indítottunk. A járókelők és a szemtanúk információkat osztottak meg velünk arról az autóról, amellyel elmenekültek a támadók a helyszínről. Letszendam közelében megállították ezt az autót az A4-es autópályán, és két gyanúsítottat letartóztattak, mondta az amszterdami rendőrfőnök. A holland oknyomozó újságíró korábban többször is kapott fenyegetést, és ezek miatt állt már rendőri védelem alatt. Munkája során számos ügyben segítette a rendőrséget. Maffiózókat, drogbárókat lepleztek le a közreműködésével. Az elmúlt években Európában több újságírót is ért hasonló támadás. 4 éve Máltán öltek meg egy újságírónőt, aki egyebek mellett egy korrupció ellenes blogot írt. Egy autóba szerelt pokolgép végzett vele. Az ügyben máltai miniszterek érintettségére is fény derült. Szlovákiában 3 éve egy 27 éves újságírót és menyasszonyát gyilkolták meg saját otthonukban. A rendőrség szerint Jan Kuciakot ugyancsak az oknyomozói munkássága miatt ölték meg. Idén áprilisban pedig Görögországban lőttek le egy bűnügyi újságírót. Két motoros fegyveres végzett vele az újságíró athéni otthonától nem messze.
Nézzük a járvány híreit. Spanyolország után Görögországban is hirtelen megugrott az új fertőzöttek száma az elmúlt néhány napban. Főként a fiatalok között terjed, akik nem kértek oltást, vagy nem jutott még nekik, de sokan közülük mégis zsúfolt helyeken buliztak. Tegnap 1800 ember tesztje lett pozitív, ilyenre hónapok óta nem volt példa a görögöknél. A delta mutáció terjedése okozza a görög kormány több korlátozást is kénytelen volt elrendelni. Szerdán még akár táncra is perdülhettek a fiatalok ezen az aténi szórakozóhelyen. Csütörtöktől azonban ez már tilos lesz. Görögországban ugyanis újabb korlátozást vezetnek be a delta variáns miatt. Ennek értelmében a bárokban, klubokban, éttermekben és a szórakozóhelyeken minden vendégnek a helyén kell ülnie. Azok a szórakozóhelyek, ahol szabálysértést követnek el a vendégek, akár 10 000 eurós, átszámítva több mint 3,5 millió forintos pénzbírságra is számíthatnak. Sőt, akár az engedélyüket is bevonhatják. Ez egy visszalépés biztosan befolyásolja majd az idegenforgalmat és a vendégek számát, de ez szükséges intézkedés annak érdekében, hogy ne veszítsük el a nyár hátra lévő részét. Szóval türelmesek leszünk, betartjuk, és reméljük, hogy nem kellenek majd újabb szigorítások, mondta egy görög bármenedzsere. Az elmúlt hetekben a főként turizmusból élő Görögországban a legtöbb korlátozást már feloldották. Közterületeken sem kell már maszkot viselni. Az utóbbi napokban azonban ismét megugrott a fertőzöttek száma. Kedden csak nem 1800 embernél mutatták ki a koronavírust, több mint dupla annyi fertőzöttet regisztráltak, mint egy nappal korábban. A hatóságok szerint a legtöbb megbetegedést most a delta variáns okozza, amely főként a fiatalok körében terjed. A vizsgálatok azt mutatják, hogy a nagyon fiatalok most az érintettek. Jelenleg a szórakozó helyeken, bárokban, klubokban terjed leginkább a vírus, mondta a görög polgári védelmi miniszter helyettese. Görögországban jelenleg a lakosság nagyjából harmada kapta meg eddig mindkét oltását. A kormány azt tervezi, hogy szeptemberre már ez az arány 70% lesz. A fiatalokat egyebek mellett pénzjutalommal is ösztönzik az oltás felvételére. A legfontosabb az, hogy mindenki beoltassa magát, mert ha valaki megkapta már a vakcinát és esetleg elkapja a betegséget, nem lesz olyan súlyos a lefolyása, és nem kerül majd intenzív osztályra, magyarázta az egyik vendég. Görögországban már csak nem 430 ezeren kapták el a koronavírust a járvány kezdete óta, és több mint 12 ezeren haltak bele a betegség szövődményeibe. Oroszországban hetek óta emelkedik már a járványgörbe, napról napra egyre többen halnak meg, tegnap csak nem 800 áldozata volt a járványnak. Az újabb hullám berobbanását a delta variáns terjedése okozza itt is, és az, hogy a tavasz végéig nagyon-nagyon alacsony volt az oltási hajlandóság az oroszok között. Amióta megint több a beteg, többen kérnek oltást, Moszkvában az egyik bevásárlóközpontot alakították át oltóközponttá, Szentpéterváron pedig az állami cirkusz hirdetett oltási maratont. Marad a szigorú zárlat Sydneyben, legkorábban július 16-án oldhatják fel a karantént, az ausztrál város lakói csak indokolt esetben hagyhatják el az otthonukat, egyébként főszabályként mindenkinek otthon kell maradnia. Itt is van ám logikus magyarázat a történésekre, nagyon alacsony az átoltottság, és bejutott a delta mutáns a kontinensre, emiatt ugrott meg a fertőzöttek száma. Oltásért állnak sorba az emberek Sydneyben. Az oltópont lassan az egyetlen olyan hely, ahová korlátozás nélkül mehetnek az ott élők. Sydneyben ugyanis bekövetkezett az, amitől sokan tartottak. Olyan gyorsan terjed a koronavírus delta variánsa, hogy a hatóságok egy héttel meghosszabbították a július 26-án életbe léptetett teljes lezárást. Szakemberek szerint, ha drasztikus lépést most nem hozzák meg, tovább növekedhet az ország legnépesebb városában a fertőzöttek száma. Ausztráliában a felnőtt lakosság alig 9%-át oltották be eddig, ezért attól tartanak, hogy a delta variáns terjedése kicsúszhat az ellenőrzésük alól. A szigorú otthonelhagyási tilalomra is kiterjedő intézkedéseket pénteken oldották volna fel, de a szerdai döntéssel még egy hétig, július 16-áig érvényben maradnak. Pénteken ér véget az iskolákban a téli szünet, a diákok távoktatásban fognak tanulni jövő hétfőtől. Azért döntöttünk a lezárás meghosszabbítása mellett, mert el akarjuk kerülni, hogy egyszer lezárjunk, aztán nyissunk, utána megint zárjunk, majd megint nyissunk. Azt szeretnénk, ha ez lenne az utolsó lezárás, mielőtt mindenki megkapja a védőoltást. Tudjuk, hogy a vakcina a kulcs a szabadságunkhoz. Ezzel az életeket és a gazdaságunkat is megmentjük, fogalmazott a miniszterelnök.
Sydneyben 350 fertőzöttet vettek nyilvántartásba azóta, hogy három hete regisztrálták az elsőt, egy taxisofőrt, aki akkor kapta el a fertőzést, amikor amerikai pilótákat szállított a reptérről. A világváros mostani zárlatát az ott élők vegyes érzelmekkel fogadták. Amit meg kell lépni, azt meg kell lépni. Ez van, ezt az egy hetet el kell valahogy töltenünk, biztosan nem halunk bele, mondta egy nő. Mások nem ennyire optimisták. Ezzel a felesleges lezárással emberéleteket tesznek tönkre. Azokat kell lezárni, akik veszélyeztetettek, de az egészségeseket nem kellene, csak azért, mert néhány beteget regisztráltak, fogalmazott egy férfi. A 24 milliós országban eddig közel 31 ezeren fertőződtek meg, és 910 halálesetet regisztráltak. Itthon reggelre meghaladta az 5 millió 100 ezret azoknak a száma, akik már mindkét vakcinát megkapták. Az elmúlt hetek eseményei egyértelműen azt mutatják, és az orvosok is azt mondják, hogy nekik már a delta miatt sem kell aggódniuk. Nagy-Britanniában és például Izraelben is vannak a beoltottak között is fertőzöttek ebben az új hullámban, ám szinte kizárólag enyhe tünetekkel. A debreceni egészségügyi szakemberek már 191 napja azon dolgoznak, hogy a lehető legtöbben megszerezhessék a koronavírus elleni védettséget. Ha kell, a gyógykezelésük idején a kórtermekben is beoltják a betegeket. De számos lehetőséget biztosít a klinika az első oltakozóknak is. 3200 másodkörös oltást várunk, illetve 3500 lehetőség van nyitva, Pfizer napi 300, Sputnik napi 100 és Sinopharm napi 100 mennyiségben. Ahogy időpont, úgy oltás is van bőven. Kecskeméten is többféle vakcina közül lehet választani. A 12-15 éves korosztály csak Pfizer oltást kaphat, a 16 év fölötti magyar állampolgárok a három oltás közül választhatnak, illetve van még megnyitott helyünk a külföldiek részére. A Bajai Szent Rókus Kórházban szerdán többségében másodkörös oltásra érkeztek. Az igazság, hogy mindenféle betegségem volt és féltem a vírustól, és az első oltás után egy-két héttel elkaptam a vírus, és ez volt a szerencsém, hogy jól döntöttem, mert ha akkor nem adatom be az első oltást, akkor én már alulról szagolom az ibolyát. A koronavírus és változatai, például a delta variáns ellen is, csak az oltással lehet a védettséget megszerezni. A delta variánsról azt lehet tudni, hogy 40-60%-kal fertőzőbb, mint az eredeti vírus. Környező országokban, hogyha körülnézünk, már nagyobb a fertőzöttség, mint nálunk, és azt lehet tudni, hogy azoknál terjed leginkább, akik nincsenek beoltva. Napok óta olyan betegek hunynak el, akik nem voltak beoltva. A miniszterelnökséget vezető miniszter a kormányinfón kiemelte, hogy a Magyarországon elérhető hatfajta oltóanyag védelmet nyújt a ma ismert mutációkkal szemben. Bár a beoltottak száma mostanra meghaladta az 5 millió 519 ezret, és több mint 5 millió 102 ezren a második dózist is megkapták. Jó eséllyel lesz negyedik hullám. Gulyás Gergely beszámolt arról is, hogy a szakértők szerint várható egy negyedik hullám, ami döntően azokat érinti majd, akik nem oltatták be magukat. A delta variáns ugyanis 6-szor gyorsabban terjed. Hozzátette, az idősek számára kiemelten nagy kockázatot jelent, ha nincsenek beoltva. Ezért is döntött a kormány úgy az operatív törzs javaslatára, hogy oltási akciót indít. Medikusok és medikák segítségével a házi orvosok akár személyesen is felkeresik azokat, akik 60 évnél idősebbek és még nem oltatták be magukat, továbbra is ők a legveszélyeztetettebbek. Gulyás Gergely hozzátette, hogy ma Magyarországon két napon belül beolthatók azok, akik most kérnek vakcinát. Újabb országot segített vakcina adománnyal a magyar kormány. 1100 adag oltóanyagot kapott Bosznia-Hercegovina. Egészen pontosan az ottani békefenntartók táborában dolgozó civileket oltják magyar segítséggel. 1100 AstraZeneca vakcina érkezett Szarajevóban Magyarországról. A szállítmányt Benkő Tibor honvédelmi miniszter adta át. A magyar kormány időben is nagy mennyiségben szerzett be koronavírus elleni vakcinákat, így a lakosság beoltása után lehetőség nyílt a közeli országok megsegítésére. Boszniában évek óta szolgálnak magyar katonák. A honvédelmi miniszter hangsúlyozta, hogy a kormány segítségét hozta el, ezzel is hozzájárulva az ország biztonságának megvédéséhez. Ennek a látogatásnak a célja nem más, mint Magyarország számára rendkívül fontos a Nyugat-Balkán békéje, biztonsága, stabilitása. Katonáink itt szolgálnak Bosznia és Hercegovinában, Koszovóban, és arra törekszünk, hogy ezt a stabilitást megőrizzük.
A vakcinákra azért van szüksége Boszniának, mert nem tudták beoltani az Európai Tanács felügyelete alatt működő nemzetközi haderőtáborában dolgozó civileket. A katonák már korábban megkapták a vakcinát, de a nem hivatásosok védelmét ez idáig nem tudták biztosítani. Bosznia-Hercegovina védelempolitikáért és tervezésért felelős miniszterhelyettese jelzésértékűnek nevezte a vakcina adományt, a két ország jó kapcsolatának elmélyítése miatt. Az elkövetkező hetekben a fegyveres erőkhöz tartozók kaphatják meg a vakcinát. Aki szeretné beoltatni magát, az megteheti, és remélem mindenki él majd ezzel a lehetőséggel. A vakcinához a saját településükön juthatnak hozzá, folyamatos lesz az ellátás. A miniszterhelyettes azt mondta, a két oldalú kapcsolatok évek óta kiemelkedőek, köszönhetően elsősorban a védelempolitikának, most pedig új területen kaptak segítséget. Nulla órakor elkezdődött az újabb hőségriadó, reggel 8-kor pedig életbe lépett a vörös kód riasztás, aminek a hajléktalan ellátásban van szerepe, vagyis hivatalosan is nagyon meleg van Magyarországon, és persze érzésre is, aki járt kint az utcán a kora délutáni órákban, ezzel alig ha vitatkozna. Pedig csak 36-37 fokot mértek ma a déli megyékben, holnap még egy kicsit melegebb lesz. Hűsítő zuhanyt kapnak az emuk és a struccok a kecskeméti vadaskertben, a majmok pedig fagyasztott gyümölcskockákkal vészelik át a hőséget. A látogatóknak párakapukkal segítik elviselni a tikkasztó meleget. Jó az, hogy ilyen meleg van? Jó. Vannak, akik nagyon szeretik a nyarat, de a tartós hőség őket is megviseli. A déli órákban már bemenekülünk a szobába, szerencsére van légkondink, azt bekapcsoljuk. Olyankor nem megyünk ki a napra. Már délelőtt 31 fokot mutatott a hőmérő Győrben. A járókelők a párakapuk alatt frissülhettek. De volt, aki a szökőkútból hűsítette magát. A rutinosabbak már felkészülten indultak el otthonról. Hoztam a hűtőtáskát, úgyhogy van benne üdítő, és fölkészültünk azért. A legtöbben ilyenkor víz közelben enyhítik a nagy meleget, így országszerte megteltek a fürdőzőhelyek. Rengetegen választották például a zalaegerszegi víziparkot. Még egyelőre nem sikerült csobbannom, de alig várom már. Nagyon-nagyon meleg van. A panellakásban nem is lehet kibírni tulajdonképpen, úgyhogy azért is jöttünk most, talán a legnagyobb melegbe. A hőségriadó miatt a budapesti fürdők és strandok egy órával tovább tartanak nyitva. A budapesti főpályaudvarokon és a nagyobb vidéki állomásokon a MÁV Start ásványvizet biztosít az utasoknak a hőségriasztás ideje alatt. Nagyon örülök neki, vettem is egyet, de azt már elfogyasztottam, úgyhogy ez most jó lesz az útra. A Gyesev a hőségriadó végéig vizet oszt a Szombathelyi és a Soproni állomáson. A hangos bemondóban erről folyamatosan tájékoztatják az utasokat, és felhívják a figyelmet a megfelelő folyadékbevitel fontosságára. Palackos vizet adunk az utasainknak, és egészen addig tart a vízosztás, amíg a hőségriadó is tart. Tehát ez konkrétan az idei alkalommal, a mostani alkalommal péntekig tervezzük, de ha meghosszabbítják a hőségriadót, akkor a vízosztást is meghosszabbítjuk. Veszprémben a Máltai Szeretett Szolgálat hajléktalan szállóján felkészültek a hőség miatt megnövekvő igényekre. Információkkal, hűsítővel segítenek. Az utcai szolgálat is folyamatosan dolgozik. Nem csak a hajléktalanokat látják el, hanem bárkit, aki hozzájuk fordul segítségért. Törekszünk arra, hogy lehetőleg mindenkinek, aki hozzánk fordul, nyújtsunk segítséget, de jelenleg a szolgáltatásaink azok magas kihasználtsággal működnek, de van még kapacitásunk, hogyha olyan van, akkor tudunk további segítségkérőket fogadni. Az előrejelzés szerint a következő napokban a napi középhőmérséklet meghaladja a 27 Celsius fokot, így az országos tiszti főorvos harmadfokú hőségriadót adott ki az ország egész területére. Az Emberi Erőforrások Minisztériuma pedig életbe léptette a speciális eljárásrendet igénylő vörös kódot. Ilyenkor a hajléktalan ellátásban az életvédelme az első. Minden szociális intézmény függetlenül attól, hogy milyen típusú szolgáltatást végez, köteles befogadni bajba jutott hajléktalan honfitársunkat, de egyébként köteles ellátni és befogadni bárkit, aki az utcán láthatóan bajba van, láthatóan a hőség megviseli a szervezetét. Ezért különleges eljárás ez. Várhatóan csütörtökön lesz a legmelegebb, 39 fok is lehet. Péntektől jöhet némi felfrissülés, de maradnak a 30 fok feletti maximumok.
Magyarországnak érdeke egy erős Ukrajna, de fontos, hogy a kijevi kormány biztosítsa az ott élő magyar kisebbség jogait, köztük az anyanyelv használat jogát is. Erről beszélt Szijjártó Péter Litvániában egy Ukrajnáról szóló konferencián. Hangsúlyozta, hogy Magyarország és a magyar kormány nem kér semmi rendhagyót az ukrán vezetéstől. Érdekünk az erős Ukrajna, ugyanakkor érdekünk az is, hogy Ukrajna tiszteletben tartsa a nemzeti kisebbségek jogait. És ebből a szempontból meg kell mondjam, hogy nem kérünk semmilyen különlegeset, nem kérünk semmilyen rendkívülit, nem kérünk semmi olyasmit, ami nem lenne teljes mértékben elfogadott az Európai Unióban. Szerényen csak arra kérjük az ukrán kormányt, hogy adja vissza azokat a jogokat a magyaroknak, amelyekkel korábban rendelkeztek. A járvány ellenére is a tervezett ütemben halad a Magyar Honvédség számára készülő 16 darab Airbus, vagy ha úgy tetszik Airbus helikopter gyártása a franciaországi üzemben. A védelmi fejlesztésekért felelős kormánybiztos a helyszínen nézte meg a gyártás folyamatát. Azt mondta az M1-nek, hogy a gépek szállítása 2023-ban kezdődhet. Maróth Gáspár kiemelte, hogy ezekbe a helikopterekbe is kerülnek majd olyan alkatrészek, amelyeket az Airbus Gyulán épülő új üzemében gyártanak majd. A mai nap az Airbus vezetésével átnéztük a Magyarországra szállítandó helikopter flottának, a közepes szállító helikopter flottának a gyártási folyamatait. Az első gépek azok már a szerelőszalagon vannak, ezt öröm volt látni. Annyit kell tudni, hogy ezek a gépek több mint 10 000 alkatrészből állnak össze, egyedileg készítettek mind a feladatra, a funkcionalitásra, amire rendeltük őket. Csak nem 40%-kal nőtt itthon az ipari termelés májusban a tavaly májusi szinthez képest, természetesen az első hullám miatti leállás következménye ez a nagy éves emelkedés, de a 2019 májusi szintet is elérte már az ipar teljesítménye, tehát elemzők szerint nagyjából ledolgozta a válság hatásait. A magyar ipar versenyképes, az export kapacitásaink működnek és termelnek a külföldi piacokra, így tudjuk növelni azt a tortát, amit Magyarországon nekünk rendelkezésünkre áll, így bővítjük, hogy exportra termelnek a magyar kapacitások, és ezzel munkát adnak a magyaroknak, a magyarországi beszállítóknak, és mindenkinek, aki ezt az ipari ökoszisztémát körbeveszi. Új akkumulátorfeldolgozó üzemet adtak át Nógrád megyében, Bátonyterenyén. A 8700 négyzetméteres újrahasznosító park építését a magyar állam is támogatta. Az üzemben évente 50 000 tonna akkumulátort tudnak majd feldolgozni, 100 új munkahely jött létre. A magyar kormány felfogása az, hogy mi nem segélyt akarunk adni a magyar embereknek, hanem munkát, mert mi úgy gondoljuk, hogy ha munka van, akkor mindenre van lehetőség, ha munka van, akkor van biztonság, van jövedelem, és van biztos jövőkép. Azt akarja elérni a kormány, hogy az egyszer használatos műanyageszközök tiltását követő zöld átállás lehetőségeit ki tudják használni a magyar cégek. Erről beszélt Varga Mihály pénzügyminiszter egy internetes videóban. 10 milliárd forint értékű pályázattal segítik a műanyagiparban működő cégek fejlesztéseit azért, hogy a helyettesítő termékek közül is minél több Magyarországon készüljön. Egy cég 20, de akár 400 millió forintos támogatásra is pályázhat. Az elnyert támogatásból bővíthetik kapacitásaikat, modernebb technológiára válthatnak. A kollégákat arra kértem, hogy a pályázatokat gyorsított eljárásban értékeljék, így 4 milliárd forintnyi pályázatról már döntés is született. Az elbírálás folyamatos, hamarosan újabb vállalkozások kezdhetnek fejlesztésbe. Bejelentési kötelezettséget ír elő a kormány az építőanyagok kivitelére. Erről is beszélt a Kormányinfón Gulyás Gergely. Azt mondta, hogy erre az árak csökkentése miatt van szükség. Az uniós egyeztetés miatt az építőanyagok kiviteléhez szükséges engedélyt csak októbertől lehet bevezetni, de addig is kötelező bejelenteni az ilyen üzleteket. Magyarországról meghatározott építőanyagokat, bejelentést és a bejelentés tudomásulvételét követően lehet értékesíteni vagy kivinni. A bejelentés köteles termékek köréhez tartozik, az acél és vas tartoznak, az acél és vas termékek, a szigetelőanyagok, homok, kő, kavics és sóder.
A Kajla program egyedülálló lehetőség a családoknak a kirándulásra, a turizmusnak pedig a talpra állásra. Erről beszélt a kormány szóvivő egy internetes videóban. Szentkirályi Alexandra azt mondta, a Kajla programban játékos formában mutatják be Magyarország várait és kastélyait, de például Budapesten is bejárhatják a gyerekek a legizgalmasabb útvonalakat, miközben feladványokat oldanak meg. Újraindítjuk az országot, és ezzel együtt nem csak a belföldi, de a budapesti turizmust is. A főváros különösen megszenvedte a külföldi turisták hiányát. Az újraindításban kiemelt szerepe van a Kajla programnak, ami díjmentes utazást biztosít az alsó tagozatos gyerekeknek június 16-a óta. Ez érvényes a MÁV és a GYESE, valamint a Volánbusz járatain, és a Bahart, valamint a Mahart egyes hajóin. Egy baranyai idegenvezető, Nemesnél Lengl Marianna az egyik nyertese a Magyar Turisztikai Ügynökség pályázatának. Különleges turisztikai útvonaltervekkel lehetett jelentkezni, olyanokkal, amelyek során érintenek olyan úti célokat is, amelyeket egyébként nem ismernek tömegével a turisták. Ha másikról járunk, semmiképpen ne hagyjuk ki a várat. Várak, templomok, történelmi emlékhelyek, kiváló borvidék, rendkívüli túraútvonalak, tavak, gyógy és strandfürdők. Ezek mind megtalálhatók Baranya megyében. Nagyon érdekes, hogy van egy gyönyörűséges ilyen régi vár, amit lehetne nézni és túrázgatni. A turisták nem csupán egyénileg, hanem idegenvezető segítségével is megismerhetik azokat a tájakat és látnivalókat, amelyek kevésbé ismertek, de annál izgalmasabbak és érdekesebbek. Szent templomoknak ez egy sajátossága, hogy a sírköveket a templom falon helyezték el. A siklósi szerb ortodox templomot mutatja éppen Nemesnél Lengl Marianna. Ez az épület is helyet kapott pályázatában, amelyet díjazott a Magyar Turisztikai Ügynökség. Az idegenvezető olyan úti célokat gyűjtött össze, amelyeket maga is kedvel, így a kerékpározás, a kis templomok, a barátságos falvak és a jó borok kerültek középpontba. Az emberek is egyre tudatosabbak, egészségtudatosabbak, egyre többen választják, hogy szabad idejükben is folytatják a hobbiukat, tehát olyan helyre szeretnének menni nyaralni, pihenni, ahol tudnak futni, ahol tudnak kerékpározni, és ehhez nagyon jók a mi adottságaink. Úgyhogy azt gondoltam, hogy erre fűzöm fel, az én kedvenceimet fogom összerakni ebbe a túrába. A túrához szervesen kapcsolódik Villány és vidéke. Villány a bor fővárosa, azt gondolom most már több mint 20 éve erről beszélhetünk. Nagyon szépen kinőtte magát, és most már egy idegenforgalmi központ is lehet, hívhatom így is. És azt látjuk, hogy az ősz, ugye az mindig a szüretnek az időszaka, egy kiemelt időszak, emellett már most már szépen jönnek nyáron is, és szinte egy egész éves desztináció lett. A túraútvonal Villányból indul és ide is érkezik. Érinti a Szársomjút, Nagyharsányt, Siklóst, Palkonyát és Villánykövesdet. Az út teljes hossza mintegy 40 kilométer. A kikapcsolódni vágyók megállókkal együtt körülbelül 5 óra alatt teljesíthetik a távot. 1000 kilométernyi turistaút újul meg a Pilisi parkerdőben, mintegy 300 millió forintból. Az elmúlt években már számos fejlesztést hajtottak végre a főváros környéki kirándulóhelyeken. A korábbiaknál így sokkal, de sokkal jobb körülmények várják a túrázókat. Padok, asztalok, esőbeállók, tűzrakó és pihenőhelyek újulnak meg a fejlesztés keretében, de kerékpáros és gyalogos utak találkozásai pontjaira 32 helyszínen kerékpárosokat kiszolgáló infrastruktúra is kerül. Én azt gondolom, hogy ma már nem luxus akár családostul elmenni kirándulni a hegyekbe vagy egy erdőbe, hiszen minden adott ahhoz, hogy igazán szabadnak is érezhessük magunkat. Szorosabb turisztikai együttműködésről állapodott meg Magyarország és Szerbia. Könnyid László, a turisztikai ügynökség vezérigazgató helyettese azt mondta, hogy a két ország közös programokkal és közös útvonalakkal mutatkozik be, egyebek között az orosz vagy éppen a kínai piacon. A cél az, hogy a lehető leggyorsabban visszaépüljön a nemzetközi turizmus. A Szerbia és Magyarország közti kapcsolatok, a gazdasági és politikai együttműködésünk történelmi magaslatokban van, soha nem volt ennyire erős és nem volt ennyire jó, mint az elmúlt időben. Szerbia volt az egyik első ország, amely a Magyarország 2021. május 3-án bilateriális megállapodást kötött, és az oltási igazolványokat már kölcsönösen elismerjük, valamint egymás állampolgárait beengedjük.
Jövő hétfőtől még nehezebb lesz közlekedni Budapesten, elkezdődik ugyanis a Blaha Lujza tér felújítása. A fővárosi önkormányzat szerint 2,5-3 hónapig komolyabb forgalomkorlátozásokra kell számítani, tehát bőven belecsúszik a munka az új tanév kezdetébe. A főváros közepén a Blaha Lujza téren csordultig teli szemetes konténerekben kutatnak élelem után ezek a városi galambok. Kicsit távolabb tőlük egy hajléktalan oltja szomját az utcai csobogóból. Társa pedig az üres sörös dobozok között a földön fekve alussza az igazakálmát. Az sem zavarja, hogy a téren terjeng a vizelet és egyéb kellemetlen szag. Végre elindulhat a munka, meg lehet kezdeni a felújítást. Bár a korábbiakhoz képest egyszerűbb formában, de jövő hétfőn megkezdődik Budapest egyik legfontosabb csomópontjának, a Blaha Lujza térnek a felújítása, és mintegy 540 napig tart majd, jelentette be Karácsony Gergely kabinetfőnöke Balogh Samu. A főpolgármester a projekt mostani indulásának beharangozóján nem vett részt. A közösségi oldalán megjelenő bejegyzése szerint ugyanis fontosabb dolga akadt. Épp a miniszterelnök jelöltség megszerzéséért kampányolt. Az első szakaszában a felújításnak lesz egy olyan időszak, ez nagyjából 10-12 hét, amikor érdemben korlátozni kell a közlekedésnek is a lefolyását. Miközben a főváros hetek óta az elviselhetetlen dugóktól szenved, a Lánchíd és a Pesti rakpart után ez lesz a harmadik nagy felújítás egy időben Budapest belvárosában. Ennek során a nagykörutat egy sávosra szűkítik, a Rákóczi úton pedig megszüntetik a buszsávot. Balogh Samu közlése szerint a 4-es-6-os villamos zavartalanul fog járni. Az aluljáró szigetelését felújítják, de nem bővítik azt, és elmarad a Rákóczi úti buszmegálló fölötti védőtető megépítése is. A BKK január végén még azt közölte, a beruházás 2,6 milliárd forintba kerül. Egy hónapja a kivitelezői szerződés aláírásakor azonban már azt írták, hogy a teljes projekt bruttó 3,4 milliárd forint lesz. A világgazdaság korábban arra emlékeztetett, az Európai Közbeszerzési Értesítő júniusi száma szerint a szerződés viszont bruttó 4,5 milliárdról szól. Vagyis az áttervezés utáni munkálatok a csökkentett tartalom ellenére is csak nem 2 milliárd forinttal kerülne többe. A számokat az M1 kérdésére Karácsony Gergely kabinetfőnöke nem cáfolta, az eltérést forráshiányra panaszkodó példával próbálta érzékletessé tenni. Hogyha én elmegyek a boltba, kapok egy listát, hogy kell vegyek kenyeret, palizert, meg tejet, viszont nincsen annyi pénzem sajnos, hogy vegyek tejet is, tejre is teljen, akkor szükségszerűen lehet, hogy csak kenyeret és palizert fogok venni, és azzal jövök haza. Ez ugye ahhoz van hozzáigazítva, hogy mennyi forrása volt a fővárosi önkormányzatnak, ennek megfelelően a 3,5 milliárd forint biztosításra került, és így meg tud újulni a Blaha Lujza térnek a térfelszíne. A kormány nem csak a Lánchíd, hanem a Blaha Lujza tér felújítását is támogatja. Utóbbi fejlesztésére már 2019 májusában elutalta az ígért 1 milliárd forintot a fővárosnak. Azzal a megkötéssel, hogy ezt az összeget az idei év végéig fel kell használni. Az MSZP azt javasolja, hogy augusztusban ne előre hozott, hanem plusz egy havi családi pótlék járjon a családoknak. Bangóné Borbé Ildikó szerint erre az iskola kezdés miatt lenne szükség. Az iskola kezdés terheinek csökkentésére a dupla családi pótlék jelent érdemi segítséget. Segítségre pedig szükség van, hiszen a válság miatt rengeteg család került nehéz helyzetbe. A Fidesz szerint a járvány a családokat viselte meg leginkább, ezért fontos, hogy a gazdasági növekedésből a családok is részesüljenek. Halász János frakció szóvivő azt mondta, hogy ha a gazdaság lehetővé teszi, akkor a gyermeket nevelő szülők visszakapják a 2021-ben befizetett adójukat. A baloldallal ellentétben mi fontosnak tartjuk a családok támogatását. A nemzeti konzultációban erről is szó lesz. Arra biztatunk mindenkit, töltse ki a konzultációt, és hozzunk létre egy erős többséget a családok támogatása mellett.
Újra megdöbbentő eseményeket rögzített a Magyar Közút egyik kamerája. Ezúttal az M1-es autópályán Komáromnál szombat este már sötétben egy koccanás után nem húzódott le a sofőr a leálló sávban, hanem a stráda közepén a belső sávban állt meg, és várt a társaival valamire, vélhetően a rendőrökre. Eközben sétálgattak a kocsi mellett, rágyújtottak, egy nő és egy férfi csókolózott, láthatóan jól érezték magukat ott a strádán. Óriási szerencséjük volt, hogy nem ütötték el őket. Csak a csodával határos módon nem történt tragédia múlt szombat este. Az M1-es autópálya komáromi szakaszán a Hegyeshalom felé vezető oldalon egy román rendszámú személyautó ráfutott egy kis teherautóra. A koccanás után, ahogyan az szabályos is, a kis teherautó lehúzódott a leálló sávba. A személyautó azonban a belső sávban maradt, pedig a jármű működőképes volt. A Magyar Közút kamera rendszerének felvételé jól látszik, hogy az autó utasai a baleset után az autóból kiszállva láthatósági mellé nélkül dohányoztak, beszélgettek, nézegették a sérült járművet és mászkáltak a belső sávban. Tették ezt úgy, hogy az M1-es az egyik legforgalmasabb autópálya, és centikkel haladt el mellettük több jármű is. A társaságunk diszpécserei, amikor látták, hogy milyen szituáció zajlik ott az M1-es autópályán, akkor rögtön értesítették az illetékes rendőrkapitányságot, illetve az egyik útellenőrünket is a helyszínre küldtük azért, hogy tudja biztosítani a baleseti helyszínt. Gyakorlatilag a koccanástól kezdődően a leállósávra való leterelésig nem telt el fél óra, viszont ebben a fél órában rengeteg jármű csak néhány centiméterrel tudta kikerülni a belső sávban leparkoló járművet. A felvételt megmutattuk egy balesetelemzőnek, aki szerint tényleg csak a szerencsém múlt, hogy nem történt személyi sérülés. Nagyon közel álltak a belső sávban maradó személyek az elhaladó járművek mellett. Tehát akár ütközhettek is volna a járművekkel, vagy akár el is eshettek volna a járművek esetleges menetszelének, vagy az utánuk keletkező vákumnak a hatására. De bármi egyéb megtörténhetett volna. A Magyar Közút közleményében arra hívja fel az autósok figyelmét, ha valaki hasonló szituációba kerülne, vegyen fel láthatósági mellényt, húzódjon le minél hamarabb a leállósáv szélére, használjon elakadási jelző háromszöget, kapcsolja be a vészvilogót és hívja a 112-es segélyhívó számot.